mai nap meg fogom mutatni, hogy legyetek ti is ilyen, hát nem VTuber, hanem olyan, mint a VTuberek, csak más eszközökkel. Na, azt mondja, hogy először is, meg kell tölteni egy applikációt, nekem a VTuber Kit van meg, ez az applikáció, és itt csináltam meg a modellemet. Hogy hogyan tudjátok letölteni a VTuber Kitet? Könnyen, nem mutatom. Először beléptek a bármilyen böngészőbe, ami van nektek, és de beírjátok, hogy VTuber Kit. Nem így, hogy Tiber, hanem Tuber. Ezt beírjátok, és itt, hát az első, és ide menjetek rá, hogy VTuber Kit. Nyilván az elsőre, mert igaz, egy picivel több tárhely kell azért, hát 185 megabajtos, de ezt töltsétek mindenképp, ezt. Hogyha ez letöltődött, utána fogtok kapni a mappába egy ilyen kis kicsomagolt ikont, ami nem ilyen, hanem kb. Ilyen. Ki kell csomagolnotok, és ezt kapjátok meg. És akkor itt megnyitjátok minden, és itt lesz a VTuberKit.exe. Ha akartok csinálni ha akartok csinálni parancsikont, akkor létrehozzátok, és ide kiteszitek, vagy bárhova be akartok gépen. Megnyitjátok, és be fog hozni nektek egy ilyen oldal, tehát nyilván ez egy ilyen sima babát fog nektek behozni, mint nekem is. És itt van, hogy hát én már próbálkoztam nagyon sok mindenne. Itt vannak a haj, a szem, a póló, a ruci, meg minden. Nyilván szemüveget is rakhattok rá, meg füleket, meg amit akartok. Sebet, ha angyali szárnyat akartok, akkor rátesztek ilyen kis angyali szárnyakat is, vagy ha más nem, akkor ilyen démoni szárnyakat, de mind a kettőt is tudjátok egyszerre rárakni. Akkor tudtok rárakni ilyen kis, hát, mi ez? UFO is lehet akár. Mi lehet még? Akkor lehet ilyen orrocskája is, mint a kutyusoknak. Ezt nem tudom mi. Valami, nem tudom. És nem húzom le a szemüveget, mert szemüvegbe úgymond látok be minden. Karácsonyra is húzhattok ilyen szarvakat, vagy éppen ilyen füleket. Nyilván, ha eltűntetjük a füleket, akkor így nézek ki. De ebbe is tudjátok színezni. Úgyhogy ha rámentek erre, akkor be tudjátok színezni errefele. Én most azért világos kéket használom, mert van egy kedves, hát nem VTuber, hanem ilyen emberféle, anime csaj, akit nagyon szeretek, nem tudom is, hogy a Hatsune Mikut, akartam így kimintázni, ilyen fekete, szürke meg kék. Viszont ha Xboxon játszatok, akkor ezt benyomjátok, és akkor itt jelzi, Xboxon vagytok. Többében nem kell foglalkozni. Hát kidíszítetek a mosnival, vagy szemüveggel, vagy csak levesztek is. Hoppá! Nincs szemem. De azért szoktam szemüveget használni, ilyet. Mert akkor így látsátok. Van nyuszi fül is, de ezt igazából cicafül nélkül. Jó, így, nézzétek. Egy kis fülecske. Én azt mondom nektek, hogy a cicafület ajánlom, aki önt szeretne ilyen lenni. Ha ez kész van, akkor már csak be kell menjetek OBS-be, és OBS-en keresztül ilyet kell keresnetek, hogy Spout 2 Zap Capture. Ezt nyilván úgy tudjátok, hogy forrás hozzáadása is itt lesz nektek. Itt van Spout 2 Capture. Erre elmentek, és hozzáadjátok ezt. Ha hozzáadtátok, akkor ki kell választani, hogy ne legyen háttér, és akkor ti is ilyenek lesztek, mint én. Ilyen kis aranyosak is. Sose fogjátok, és nem fogják megtudni, hogyha éppen nem mosol arcot, vagy valami rosszat elrontottatok az arcotokon, akkor nem fogják megtudni, hogy
így, hogy néztek ki valóságban. Mert vannak olyan emberek, akik direkt azért VTuberek, vagy valami más. Nyilván pont azért használ az ember VTuber kitet, vagy VTuber stúdiót, hogy átakarja az arcát. Mert nem mindenki szeretném megmutatni azt, hogy néz ki valóságban, mert akkor megy az utcán, és akkor felismernek, és akkor mit tudom én, most mondok valamit, mondjuk felismernek inkább utcán, te vagy a Patrick Gamer 50? Te szoktad csinálni azokat a zenéket, meg a videókat? Olyan jó zenéket csinálsz, légy csinálj zenéket, mert minden. És akkor érted, azért kell eltakarni ezzel az arcodat. De amúgy szerintem én jobban érzem magam a bőrömben, hogy így vagyok, nem kell legalább más dolog, mert ez ingyenesen használható. Na mindegy. Köszönöm szépen, hogy néztek ezt a kis tutoriált. Tetszett, nyomjatok egy lájkot, és iratkozzatok fel. Én Patrik voltam. Találkozunk a következő videóban. És legyetek jók, kellemes nyári szünetet, még töltsétek el ezt az augusztusi hónapot, mert utána már nem tudtok utána már csak jövőre tudtok menni nyári szünetre. Még most csobbanjatok a Balatonon, mert mindenhol. Én Patrik voltam, találkozunk legközelebb. Pusszancs!